Sziasztok! Túl vagyunk az EBT Finals első napján. Hát inkább sírhat az egyik szemünk, mint nevethet. Az első meccsen a délelőtt folyamán a spanyol BNP Parla csapat ellen játszottuk. Hát kétszoros szettben kaptunk ki, igazából nüanszokon múlott, de hát sajnos nem a mi javunkra billent a mérlegnyelve. A kora délutáni órákba meg a Chell Lions-szal játszottunk. Az első szettben azt gondolom, hogy nagyon stabilak voltunk elől és hátul is, de a második szettben kicsit szétcsúsztunk, mind védekezésben, mint támadásban, illetve én sem tudtam annyi védést hozzátenni. A szétlövésben szerencsére nekünk jött ki a lépés, sikerült győzedelmeskedni. Még most nemrég a Zágráb ellen játszottunk, egy nagyon szoros és kiélezett mérkőzést. Az első szettet tényleg a sírból hoztuk vissza, mert 14-6-ra is vezettek, és a végén sikerült fordítani 17-16-ra. Sajnos ez a lendület nem tartott ki a második szettbe, mert ők szereztek előnyt, és sajnos ezt el is tudták menedzselni, mert végig szoros volt. A szétlövésben meg személy szerint én baromira balszerencsés voltam, mert éppen hogy elcsúszott a kezem alatt a labda, éppen hogy nagyon kicsin múlott, de sajnos vesztesen kerültünk ki a párodba. De holnap van 3 meccsünk, kezdünk reggel 9-kor a Londonnal. Azt gondolom, hogy csak nem lehet más célunk, mint a győzelem, hogy életbe tartsuk a 8 közé jutás reményét. És hát azon leszünk, és azt a csapat nevében is mondhatom, hogy azon leszünk, hogy sikerrel vegyük a holnapi akadályokat. Hajrá, Beer Stars!